találkoznál az apukáddal, úgyhogy gondoltam, írok egy SMS-t, mintha ő volnék, hogy örülj. De hát miért anyád telefonját használtad? Mert az én számomat már ismeri. Végülis ez logikus. Én tényleg csak jót akartam. És nem gondoltam, hogy ez lesz belőle, ez olyan Botrány. az. És nem gondoltam, hogy válaszolni fogsz. Azért írtam, hogy külföldön vagyok, és ha visszajövök, majd megkereslek, hogy ne írj. Meg azt hittem, hogy ha válaszolsz, és nem tudok róla, akkor anyu majd azt hiszi, hogy valami félreértés, és kitörli az SMS-t, és kész. Hát, tévedtél. Pedig elég sokszor megy félre SMS-t. Igen, de az már ritkábban, hogy valakit Kamilának hívnak. Úgyhogy Zsuzsa, amikor megkapta az SMS-t, akkor azonnal fölhívott. Nagyon haragszotok? Nagyon haragszol? Én tényleg csak jót akartam, komolyan. Hát, ha ezt akartad, akkor ez bizony nem jött be. Hát ez meg ki lehet. Hát nem a postás, az biztos. És gondolom nem is a virágárus kifutója. Ja, az sem valószínű. Hát akárki is, az nagyon be akar jönni. Hát akkor engedjük be. Kinyisson? Nyisd, légy szíves, csak egy kicsit állj majd félre, jó? Szemét patkány! Téged! Neked semmi sem szent! Ja jó Isten, Attila! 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 Hagyd abba!